Sziasztok srácok! Ebben a videóban megmutatom, hogyan tudtok a Robloxba pólót csinálni magatoknak. Beírjátok, hogy Roblox Classic, azt nem tudom én, és keressetek egyet random, most én keresek egyet, de ha akartok, hozzáírtok valamit. Hoppá! Én most mondjuk akarok egy feketét. Mondjuk akarom azt az inget. Akkor ezt benyomjátok, de ilyen legyen, hogy teljesen hosszan nyomtok, akkor kijön, hogy kép letöltése. Letöltitek, ott lesz, le van töltve. Ha beléptek a Robloxba, akkor mindjárt mutatom, hogy mit kell csinálni. Bocsánat, sok ideig nincsen videó, csak nincsen videó ötletem. A karakteremről meg nem kérdezni semmit. Itt lejöttök, lenyomjátok, hogy more, ide jöttök, hogy create, megnyomjátok. Ott van az a 3 vonal, home. Na. Úristen, szórakozza nénik itt, de úgy. És itt a második alatt a create. Ezt megnyomjátok. Ne görgessetek sehova. Itt elgörgettek. Itt van, hogy avatar item. Itt mentek, hogy classic, csak nekem nem értem, miért nem adja ki nagyobba. Ezt megnyomjátok. És itt van ez. Ezt is nyomjátok meg. És ezt akkor ezt megcsináljátok. Adtok valami random nevet, mondjuk. Ez biztos jó lesz, biztos megengedi. Hoppá. Újra csinálom. Most legyen inkább ez a kép. Ezt berakom. Erre a kékre ezt nyomjátok meg. Megnyomjátok. Vártok egy kicsit. Elvileg. Hoppá. És akkor most elvileg megvan a pólótok. Elvilegben. De jöttök, hogy avatar. Quantums. Ide. Igen. Ne kérdezzetek semmit a karakteremről. Meg a többiről ott. Head, body. Megnyomjátok. Ja, bocs, contling. És itt végigpörgettek. Itt lesz, hogy ez a klasszikus. És akkor itt lesz. És akkor tudtok magatoknak csinálni ilyet. Ugye milyen menő? Csináljatok ilyet. Na, ennyi volt ez a videó. Na, császtok!